Okay. Yay! Yes. So we can start now. Yay! Oké, úgyhogy akkor elkezdhetjük, és bemutatom Nina Skorupot. Nem is tudom, hogy így kell mondani a nevét. Igen, pontosan. Jó, szuper, köszönjük szépen. Úgyhogy nagyon köszönjük, hogy itt vagytok, meg ugye, ahogy mondtuk már, hogy kavartunk egy kicsit így az időpontokkal, és én nagyon-nagyon izgatott vagyok, hogy mi az, amit most itt felfedezhetünk, meg létrehozhatunk, és nem olyan rég, tehát szerintem egy bő hete, másfél hete találkoztam én így Ninával, de így az energiája engem egy beindított, meg egyszerűen így berobbantott, és így elkezdett minden zsizsegni, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy rátok milyen inspirálóan fog hatni. So, I just was speaking about that we are happy that we are everybody is here, and because of this confusion of the time, and I am really excited because we just met about 1 week ago or something like this, or 10 days, or I don't know. And since then, I was so excited and exploding. And so I am really curious what inspiration will you be today for us, and what can we create together? Yes, super. Thank you, really. Thank you, Gabriela, for this actually invitation. Yes, we did have that. Today is the day when Gary is having this global meditation, so we mixed up the time, as you already said, but it's okay. This is also the message that transcends the time, space, and frame. So yeah, let's be, what kind of contribution, what invitation, and what inspiration can we be, not just to each other, but of course, to the world and beyond. Okay, igen, hogy ő is így nagyon köszöni, meg hogy ezt a meghívást, meg ezt a lehetőséget, hogy most itt bemutatkozhat, és hogy ugye most van Garynek ez a globális meditációja, ennek az energiái is itt vannak, és hogy tényleg, hogy mi az, ami ilyen hozzájárulás lehetünk itt most egymásnak, meg a világnak is. Úgyhogy kíváncsian várja ő is. Yeah. It's so we are, what I would like actually to say, we are really not new to life, okay? New to life? Yeah, we are not new to life. We can be new to each other. We can be new in access context, but we are not new to life. New to life? Szóval, hogy nem vagyunk újak az életre. Az élethez. Az élet nekünk nem új, újak lehetünk egymásnak. Aha. Igen, hogy így az Accessből ismerjük egymást, de lehet, hogy már régebről is ismertük. Yeah, so it's, we can be, as I said, people can say, oh, you know, she's new in Access, or she's new for any of you, or she's a new facilitator, or whatever. But it doesn't mean, guys, anything. Yes, we are here on Earth probably for gazillions of years, okay? And now it's the time just for us, by the very choices, you know, to create something phenomenal. That's why we're here. Igen, hogy sokszor az emberek azt mondják, hogy új az Accessben, meg új, de hogy ez egyáltalán nem számít, mert hogy mindannyian itt vagyunk, vagy hogy új facilitátor valaki, de hogy mindannyian itt vagyunk ezen a bolygón, és valószínű, hogy már nagyon sok évet itt voltunk, vagy életet töltöttünk itt ezen a bolygón, úgyhogy can you repeat the last part? It's okay. I'll speak shorter. So you, yeah, don't worry. I'm forgetting. Just new things are coming. It's okay. Yeah. Okay. Okay, we will be. Yeah. Yes, you told about the frame time, hogy nincsen ilyen időkeret, meg korlát, és hogy így létezünk most itt ezen a bolygón, vagy
ezeket figyelembe véve. Okay. And yeah, thank you. And it's just, so access tools are inviting us and empower us that we acknowledge, that we know. Hogy az access eszközök ugye arra hívnak meg bennünket, hogy elismerjük azt, amit tudunk. But again, it's so interesting that even, you know, when even out of access or in access, people are seeing who is new, who is not new, and then we see it linear, like, oh, she's at the beginning, oh, she doesn't know. So guys, it's not that. Igen, és hogy még egyszer ugye az Accessben ezt sokszor látja, hogy azt mondják, hogy ő új, meg még csak most kezdte, de hogy tényleg ez egyáltalán nem számít, és hogy nem kell ilyen lineárisan gondolkodnunk, és vennünk a dolgokat. So beauty of access tools and beauty of consciousness is that it's not linear. Creation is not linear, and yet knowing is not limited. So what if you know it all? You just pretend you don't. Igen, és hogy, tehát, hogy ezek az access eszközöknek a szépsége pont ez az, hogy a teremtés az nem lineáris, és hogy rávezessen bennünket arra, hogy mi az, amit tudunk. So what if you know it all, and you always knew it all? You just never thought or never empowered that you do. Igen, és hogy mi van, hogyha mindent tudunk, és mi van, hogyha semmi sem új tulajdonképpen számunkra, csak ugye úgy tettünk, mint hogyha nem tudnánk. Yeah, what if Access Consciousness is not the another school? Mi van, hogyha az Access Consciousness nem egy másfajta, vagy egy másik iskola? But it's the beautiful gift given to us, so we can open everything we know, we always knew. Igen, és hogy ez egy csodás ajándék nekünk arra, hogy megnyisson bennünket a mindenségre, vagy a mindenre, meg arra, amit tudunk. And what is amazing in this time of so-called coronavirus? És ami a csodálatos ebben az időszakban, így a koronavírusos időszakban, I will not say as if Earth is. I will say Earth is calling us, inviting us. Hogy azt tudnám mondani erre, hogy a Föld meghív bennünket, és megtart bennünket, mindannyiunkat. Earth is, and consciousness really, and universes are calling us to say, okay guys, well, you were asking for this, and now it's the time to be that crazy out of linearity magic. Igen, és hogy a Föld tulajdonképpen meghív bennünket arra, hogy most van itt az idő arra, hogy kiszálljunk a linearitásból, és beleugorjunk a csodákba. It's like old doesn't work anymore. Hogy a régi dolgok már nem működnek egyáltalán. You knew it even before, but you tried to combine something old and new and la la la. Hogy mi ezt tudtuk már azelőtte is, de ugye azért megpróbáltuk mindenfélét csinálni, meg így kombinálni a dolgokkal. And now everything is prepared like this for us to say, okay, now will you be it? Will you really jump into it? Or what? It's like really choose or die. Really. És hogy most így minden készen van nekünk, és így felkínálják, hogy oké, akkor itt van, és beleugratok, és hogy tényleg most van itt az idő arra, hogy most élünk, vagy meghalunk. But it's not even when we say die. It doesn't have one explanation to it. There are thousands of like layers to it, okay? És hogy ez nem úgy szól a halálról, mert lehet, hogy van egy ilyen definíciója a halálnak, de ugye lehet egy csomó rétege ennek az egésznek. So for example, it can also be like choose you, or that you have in your desires will actually die because you're not choosing it. Igen, és hogy lehet, hogy ez arról szól, hogy választhatod akár azt is, hogyha szeretnéd, hogy meghalsz, vagy kilépsz, de ez csak választás.
So it's like really first time in the history of humankind, the whole world stopped. Igen, és hogy ez a történelemben az első olyan idő, amikor az egész világ leállt. And really, everything is saying us, it's the time for the new world. És hogy most minden azt mondja nekünk, hogy itt van az idő arra, hogy egy teljesen új világunk legyen, meg új valóságunk. For your new lives, for the new world, for the new way of being, for the new way of creating things. Egy új világunk, egy új valóság a teremtéseknek. And yeah, as Access is emphasizing, everything is just a choice. So it's a yes or no. And everything is okay. It's just we have that road open, and it's easier than ever, only if we choose it. És hogy ugye az Access ez egy szuper eszköz ehhez, hogy most válaszunk, hogy igen vagy nem, akarjuk vagy nem akarjuk, és nyitva áll előttünk az út. És minden készen van. And really, as the universe and consciousness, basically, the whole earth is asking us, will you be it now? Will you go for what you truly desire now? Or what? Now what? Igen, és hogy az egész bolygó, meg az egész univerzum most azt mondja nekünk, hogy hajlandók vagytok, hogy választjátok, és hogy itt van a minden, és vagy gyerünk, menjünk és válasszuk. And also, guys, like inventing problems and speaking about problems or about how things are hard will be even harder because, again, it doesn't work anymore. It doesn't work. Igen, és hogyha még továbbra is azzal megyünk, hogy a problémákról beszélünk, ugye minél többet beszélünk róluk, annál nehezebb lesz, és hogy tényleg ez az, ami most már nem működik. Okay, it's like we are changing everything if we say, okay, let's go and change it. I have no idea how, I just know that I want more, and yeah, let's change it. And then everything starts to open and flow. Igen, és hogy most minden annyira változik, és hogy tényleg, hogyha elkezdjük választani, amit szeretnénk, azt, tehát, hogy minden erre meghívás, hogy oké, most van itt az idő, és választhatjuk. Yeah, so it's, there is one more so-called person, one more being in the body. Yes, I don't know. Nagy varázsló, hello. Nem tudom mi a keresztneved, because the name is Big Magician. Cool. So really, guys, what do you choose? Like, what do you? Let's say, really, what would you like your future to be? What would you like your life to be? That's the question from the universe and consciousness now for all of us. Úgyhogy, srácok, mi az, amit választatok, mi az, amit szeretnétek, mi az, amit igazán szeretnétek? Ez a kérdés most. We are, like this class that it's coming, when I'm using the space and the frame of a foundation class, and of course all the elements, just exploring more, because now nothing is the same anymore. Everything speed up, everything change, consciousness is different. So let's follow the awareness and yes, change together with that. That's what Access Consciousness is actually inviting us to. Sorry, Gabriela. Hogy igen, és hogy most ugye közelednek különböző kurzusok, ugye most lesz 7-től egy alapozó kurzus, és hogy minden már megváltozott, és hogy annyira gyorsan változnak a dolgok, hogy tényleg az is az alapozó tanfolyam az csak egy ilyen keret hozzá, de minden elemben folyamatosan mozog és változik. It's like, yeah, it's about the future. We are already being the future. All of us here are already being the future of this world by already choosing something different. Now what more? More. Because you guys, you can do it more. Let's go for more. What else?
Igen, és ugye ez tulajdonképpen már a jövő, tehát hogy itt van a jövő számunkra, és mi az, amit választhatunk, és tényleg mi az a több, ami lehetünk. Yeah, that's the question. What future would you like to live? Would you like to create? Would you like to have? Would you like to be in? Igen, és hogy az itt a kérdés, hogy milyen jövőt szeretnétek, milyen jövőt szeretnétek teremteni, milyen jövőt szeretnétek létrehozni, milyen jövőben szeretnétek élni. So what is it, guys? Úgyhogy mi ez, srácok? What is it? Mi ez? Mi lehet ez? What is it? Mi ez? And of course, you don't have to, you can talk, you totally, but you can, when we ask the question and you know it, just energetically, we inviting it and you can get more awareness about it. So when we even ask it, so what is it, the future you would like to live in, be, and have, just explore energetically. Oké, úgyhogy nyugodtan levehetitek a némítást, és mondhatjátok is, ha van kedvetek, de nem muszáj, hanem csak energetikailag hozzátok be, hogy mi az, amit szeretnétek, és milyen lehet ez a jövő, amit szeretnénk teremteni. Yeah, but I strongly believe that everybody who even recognized Access as something truly, like, yes, life-changing and something that can actually gift us through the tools and using our awareness so much more. Igen, és hogy lehet, hogy amikor észrevesszük, hogy most van itt az idő erre, és hogy sokkal többek legyünk, meg sokkal többet válasszunk. I believe that we are all really the leaders and that we are all so different. Even if you want to be the leader in your family or even leader in your own garden or leader of the country in any other way than this reality or leader of the world, it's like, yeah, just guys, let's be it in any way you desire to be it. Igen, és hogy most van itt az idő arra, hogy mi mindannyian vezetővé váljunk, és válasszuk azt, amit szeretnénk, és tényleg gyertek, és menjünk, és teremtsük ezt a jövőt. És mi az, ami valóban lehetséges. Yeah, it's really about the future. It's not about the past. Past doesn't have any value anymore. It doesn't work in the new world anymore. It's about the future. Hogy ugye a régi dolgoknak már nincsen semmilyen értéke, és hogy ez teljesen a jövőről szól. Just it's totally doesn't matter. People who still refer to the past, we would say, Nenji, how do you call démodé? Like, it's just expired. Kiment a divatból. Ez már teljesen múlt, kiment a divatból. És azt akarom mondani is, Nina, hogy sosem volt könnyebb, sosem volt ennyi lehetőség a teljes változáshoz, és azt tényleg ez a bolygó meg is mutatta nekünk, hogy milyen gyorsan változik hogy kell azt mondani, nature? A természet. A természet, sokáig nem beszéltem magyarul. És tényleg sosem volt ilyen könnyű, és plusz, ezt most az Access is mondja, mióta online lett minden, sokkal könnyebb, és sokkal jobban érzük, hogy mink energy, space and consciousness vagyunk. Govorimo o tome kako je online lakši, kako se ti cijela reč, kako planeta nam pokazuje kako se nikad nije bilo lakše promijeniti. Cijela zemlja nam pokazuje sve je dostupnije nego ikad. Da, dobro, nisam još to rekla, ali da, super.
Igen, és hogy ugye erről úgy szoktunk beszélni, hogy energiatérő tudatosság vagyunk, és tényleg, tehát, hogy ez valami fantasztikus, hogy az online kurzusokkal mennyire más lett az intenzitása, és hogy én személy szerint szerettem a kezeléseket nagyon, de ez a tér teljesen más. Yes, I was just adding that it's really amazing how intense during this online time the energy, because personally I love the sessions, the bar sessions and body sessions, but now I can perceive also the energy during this online things and programs. Yay. It's exactly what Angie said. And even Gary and Dane in the beginning, nobody knew how it will be. It was all, and now as Earth really has given us the present, saying, look guys, really, it's more available. You're energetical beings. Step into that. Create energetically, more than with your bodies, more than with your minds. Create, of course, we are using the bodies, but play with the energy. Be aware of the energy. Igen, és hogy ugye nem tudta senki sem, hogy fog ez működni, és az elején mondta, de csak beleugrottunk, mert ugye muszáj volt beleugrani, de hát ugye energetikai lények vagyunk, úgyhogy most itt van úgymond a vizsga, vagy hogy tényleg megtapasztalhatjuk ezt, hogy anélkül ugye, hogy találkozunk, anélkül is az energiák mennyire mennek és működnek, és áramlanak. Nina, smiješ reći kako zadnji foundation je meni bio szóval én már 6 foundation, hogy kell azt mondani, Alapozó, aha, így. Igen, 6-ot csináltam meg, és az utolsó, a 6. online volt, és nekem ilyen kifogásaim voltak előbb, hogy nem, muszáj érinteni a testet, együttlét, és a processzusok jobbak akkor, és annyira szóval nagy surprise volt számomra, hogy kell ezt mondani? Meglepetés, igen, hogy még szóval ez a foundation, ez az alapozó, igen, számomra volt a legerősebb az összesek közül, tényleg fantasztikus, és alig várom még ezt is meg fogom csinálni, mert ez őrület, hogy mi történik most. Igen. Okay. Sama sam im rekla da sam napravila već 6 foundation. So I just told them that I already chose 6 foundations, and the 6th one was the online with you 1 month ago. And I had many points of view that no, we have to touch the body person. I need to get the processes in person. And I was totally shocked how strong was this one, and this was the strongest one of all. And I was just amazed, and I'm choosing the next one too because it's crazy what is possible now. Yeah, it's really the gift from, again, gift from the universe, gift from the consciousness to all of us, guys. And really, it was never faster, it was never easier, and it was never more, I don't have the word, I don't want to say magical or phenomenal, it's even more how everything is changing. Even now, when we are speaking about one thing, so many other things are changing in our lives. Igen, és hogy tényleg most van, hogy mindezeket tapasztaljuk, és hogy sohasem volt ilyen gyors, meg sohasem volt ennyire intenzív, meg varázslatos, de hogy ezek csak így szavak, amiket mond rám, mert ezekkel nem igazán lehet kifejezni azt, hogy mennyire intense. Ez a wow, szerintem ez a this is the energy can be. Yay. That's it.
And I would like to hear you now too, because we are all together here and we are all intertwined and in oneness in a space, and just you're very welcome either to comment, either to ask, either to share, either to talk. It's not like I'm a teacher here, don't worry. Tehát, hogy szeretnénk hallani benneteket is, tehát hogyha van valami hozzáfűzni valótok, vagy amit megosztanátok, vagy kérdésetek, bármi. Ugye Nina azt mondja, hogy ő nem a tanárnő, úgyhogy nyugodtan mondjátok, hogy mi az, ami bennetek van. Melinda was just writing that she's enjoying the energies all around here. Yay. Yeah, it's we can just do whatever, truly. Yeah. And Marta, it's hidden. Yeah. Bobe, it's hidden. Bobe. Bobe. Okay, so they're hiding. Okay, Sylvia showed her face. It's okay. Oké, hogy tehát, hogy akarjátok, megmutatjátok magatokat, vagy az arcotokat, de rendben van teljesen az is, hogyha nem, mert ugye Szilviát már láttuk az elején, ő be volt kapcsolva, csak aztán később kikapcsolta a kamerát. Okay, and even what I'm realizing and really, as in Access would be said, coming to the awareness of things every second of the day, basically. És hogy most, amit én érzékelek, vagy észreveszek, tehát, hogy a nap minden egyes pillanatában, ugye az Access-szel úgy mondanánk, hogy éberek vagyunk rá. It's just really more and more how there is basically really it's not that I know it from the mind, it's my whole body, my whole being knowing it, how there is really no separation, and how when we separate, even either from a person, either from our own body, either from anything that is actually a contribution to us, it hurts. Separation hurts so much that separations don't work anymore. Igen, tehát, hogy minden szinten azt érzékelem, meg azt látom, hogy nincsen elkülönülés, vagy elszigetelődés, és hogy amikor meg így megpróbálunk elkülönülni valamitől, az most már ilyen fájdalmas tud lenni. And in that we are called upon really that oneness, then energy, space, and consciousness in motion all together, so we can create with ease, like total, again, more than magic. It's more than magic. I don't have the word. Igen, és hogy ez tulajdonképpen az egység, vagy az egy, amikor az egység közösségről beszélünk, itt vagyunk benne mindannyian, és ugye az energiák áramolnak, meg hozzáférhetőek, és hogy így tudunk teremteni, tehát hogy ezért nagyon gyorsan működik most ez így. It's really like the earth, the universe, the consciousness are calling us to be new. Igen, és hogy tényleg a föld, a tudatosság mind arra hív minket, hogy csináljuk és gyerünk. Life is calling us to be new. Life is, I'm sorry, I jumped in. Life is calling us to be new. Life wants us to be the river, not the stone. Igen, hogy az élet most így arra hív minket, hogy gyerünk, menjünk, hogy az élet az most tulajdonképpen a folyó, és nem a kő vagy a szikla benne, ami mozdulatlan. Yes, Marta just added that she doesn't have a camera. I got it somehow. It's okay. So yeah, so we are creating that totally worldwide, international, of course, it's totally global creation online. I'm still not sure whether it's going to be 7th or 9th. Still, some people are asking for 9th, so I'm gonna see. Mm-hmm.
Igen, hogy ugye ezek a teremtések, meg amiket most itt csinálunk online, ezek ilyen teljesen globális programok, meg kurzusok. És people are really from all over the world. És hogy az egész világon ugye mennek körbe. Igen, arról beszél, hogy, bocsánat, Gabriela, arról beszél, hogy az alapozó teljesen globális lesz, és hogy az emberek még némelyek azt kérték, hogy 9-én legyen, nem 7-én, és milyen jó, mikor nem ugyanazok a points of view, lokális points of view lesznek, hanem egy globális kreáció. Arról beszél. Igen, jó, ezt nem tudtam a dátumokkal, nem értettem. Ja. Jó, oké. Hogy igen, és hogy ezek a nézőpontok egyébként, és ez most nagyon jó, hogy mondtad, mert én azért imádok az ilyen nemzetközi teremtésekben, meg programokban részt venni, mert hogy nekem nagyon megnyílik a világ azzal, hogyha más nemzetiségűekkel vagyok. És én eddig 3 alapozón voltam, és mindegyiken külföldi facilitátorral csináltam. Yes, just added something because yes, it's really nice to see things with other people's and foreigners' points of views. And I like this, and that's why I could perceive that I am more open when I am being with them together. I had 3 times foundation class, and they were all with the foreigner facilitators. So. That's great. Really, just different energies. Sometimes somebody who is not close to our culture or country can just open like this, so much easier because we are not sharing the same point of views, of course. Igen, hogy ez is azt vette észre, hogy van, amikor mondjuk nem annyira egyeznek a nézőpontjaink, és akkor így tényleg egy ilyen csettintésre meg tudnak nyílni dolgok a változáshoz. And it's also about really what I'm kind of really being invited, and I just said in some other Zoom other day how I was dreaming about this state, not state, moment in time. I was dreaming as I was a little girl for this, when the whole world is open to create true magic, but really true magic. I was waiting for this very, very long time. Igen, és hogy már nagyon régóta vártam ezt a pillanatot, és amikor kislány voltam, akkor erről álmodtam, meg tudtam, hogy ez így létre fog jönni, hogy tényleg így az egész világot magunkba foglaljuk, és úgy tudunk varázsolni, vagy varázsütésre teremteni dolgokat. And I'm really inviting people for like crazy, everything that I know. And even everything that will appear, how awareness will talk, so we can all hear. Being very grateful, using Access Foundation class, but actually creating something from the future. That's what I'm inviting you to, guys. Igen, és hogy arra hívlak meg benneteket, hogy használjuk az Access eszközöket, ugye az összes eszközét, amit az alapozó tanfolyam tartalmaz, de hogy ez valami teljesen más, és hogy az egészen túlnő, és hogy lehet, hogy ez egy ilyen őrült teremtés is lehet, és tényleg nézzük meg. Én erre vagyok meghívás, vagy erre szoktam az embereket invitálni. Yeah, and we also started on the 1st of May with so-called energy pools. És ugye május 1-én kezdtünk egy olyan programot, ami az energiahúzás programja. And people always, what I also realized, when you say, and it's very this reality, and it's nothing wrong, it's just
linear. When people see, oh, there is a foundation and energy pool, they think they know because it's the energy pool, and they refer to something they know from the past. But it's the greatest trick. Igen, és hogy ugye az emberek sokszor arra gondolnak, hogy az alapozó tanfolyamban van egy ilyen gyakorlat, hogy energiahúzás, de lehet, hogy akkor még mindig így a múlt alapján próbálják ezt is csinálni, és hogy ez lehet egy teljesen más dolog, és ez lehet a legnagyobb trükk benne. That's even the trick in this reality, when we talk to somebody and like, oh yeah, I know him, even you. For example, you didn't see him for 5 years, or oh yeah, I saw this, it's like this, and it's the mind. No, like really, that's why the questions are giving us the awareness. If I go there, if I choose to be that with that person, or if I choose this class, how will my life be? Igen, és hogy sokszor ugye a múlt alapján próbálunk, meg azt mondják, hogy jó, én ezt már ismerem, meg tudom, de hogy tényleg ez nem erről szól, hanem arról, hogy kérdésbe menjünk, és feltegyük a kérdést, hogyha választom mondjuk ezt a kurzust, vagy ezt a személyt, vagy ezt a facilitátort, akkor az kiterjeszti a jövőmet, vagy nem. És hogy tényleg ennyi a dolgunk, hogy ezt csináljuk most. Igen, és csak azt akarom mondani, hogy tényleg az egész világ megváltozott, és már semmi sem olyan, amint volt. És teljesen más lett az alapozó tanfolyam és az energiahúzások, mert az egész világ más lett. I'm just saying that everything changed, and nothing is the same, and we can't use the old reference points because everything is new. And it's a new foundation class, new energy pools, everything is new, we are new. Mink is újak vagyunk. Csak azt akartam, hogy... Úristen, 5 éve nem beszéltem magyarul, milyen jó. Anyukám magyar volt, de 5 éve halt meg. I'm just saying that I didn't speak Hungarian for 5 years since my mom died. Úgyhogy... A phenomenal job. Köszi lányok, köszi Gabriela, hogy mindenre meg szóval könnyebben rá emlékszem. Ez érdekes volt, mert hogy én csak értem a Ninának, hogyha van neki esetleg olyan ismerőse, aki tud magyarul, akkor hívja őket is ide, hogy többen legyünk, meg hogy tényleg az energiák, akkor azok így érdekesek. És akkor ő mondta, hogy hát van-e a barátnőm, és hogy ő tulajdonképpen félig magyar, úgyhogy akkor lehet, hogy ő is fordít, vagy besegít, és én arra nem is gondoltam. Okay, I was just telling the story that I just wrote you that maybe you can invite some Croatian and Hungarian people, and I didn't think about this possibility. Yeah, he just showed up. Yeah, thank you so much for this opportunity. Köszi szépen ezért a lehetőségért. Köszi, lányok, tényleg. Köszönöm, Nina. Yeah, you're a great creation. You are beautiful. I adore this creation and all of you guys. Truly, I'm just really inviting you now to be aware of all the possibilities available. And they're infinite. Just to get the energies of infinite possibilities. Igen, és hogy ugye mondta, hogy egy csodálatos teremtmény vagy, meg hogy mindannyian azok vagytok, és hogy arra hívlak meg benneteket, hogy legyünk képedek, meg érzékeljük a végtelen lehetőségeket most. És hogy most, because I like when you say that now. Tehát, hogy amikor ő mondja ezt, hogy most, az nekem mindig yes, now. Now. It's always now. That's the catch. It's always now. Igen, hogy mindig most. És most van itt az idő.
everything is always now, and we are always creating now. Igen, és minden most van, és mindig, tehát, hogy most teremtünk. So, guys, anything you would like to ask or to share or to comment? Van valakinek, amit szeretnétek kérdezni, vagy megosztani, vagy hozzáfűzni? Come on, Sylvia and Marta and Bebe and Melinda. Nagy örünk. Márta, Szilvia, Bebe, Melinda. No, it's okay. You're not forced to. You're really just invited. You can be in silence. There is nothing wrong with no words. At all. Hogy ez is teljesen rendben van, tehát, hogy nem akar kényszeríteni senkit semmire, úgyhogy nyugodtan lehettek csendben is, hogyha ez most így jó nektek. Yeah, it's yeah. So it's not just about, of course, 2 classes. There will be millions of classes, and I don't know how many other forms of creating. So there is that so-called foundation class that is, again, something so new that I believe Access will come up with a new title very soon. Igen, hogy ugye nagyon-nagyon sokféle kurzus van, meg tanfolyam van, és hogy ez tényleg, tehát, hogy ott sem arról szól, ugye az alapozóról, és azt gondolja, hogy hamarosan amúgy egy új nevet fog kapni, ez az egész alapozó tanfolyam, amit így hívtak. I'm calling it like a magical laboratory for now. Truly, it's not even. It is. I'm respecting the foundation class, but as I said, according to awareness, it's a magical laboratory. So it's people come out as magic. Igen, és hogy igaziból úgy hívná az alapozó tanfolyamot, hogy ez egy ilyen varázsló laboratórium, és hogy tényleg ez valami nagyon csoda, de hogy ez is annyira változik, tehát hogy lehet, hogy teljesen átalakul. And yeah, there are pools. You can still, tomorrow is the last day. Actually, I said it after 5th day, and tomorrow is the 5th day. Yeah, it will be the group. There are so many things being explored. So you invited, it's like 35 euros. It's really not that much. It's something that goes every day for a month. And it's, again, exploring how magnificent energetical beings we are above all. És lefordítod, Léci, és akkor még hozzáfűzök valamit. Oké, hogy holnap még az utolsó nap, amikor lehet csatlakozni a 30 napos energiahúzáshoz, ami ugye május 1-én kezdődött, ez tényleg nem egy drága dolog, mert 35 euróba kerül a teljes hónap. Mint egy kávé naponta. És hogy minden nap van egy élő. És persze minden 30 nap fogtok kapni recordings, felvételt. Úgyhogy nem probléma, hogy nem csatlakoztatok az első napon. Minden felvételt meg fogtok kapni, és tényleg egy cappuccino naponta. És tényleg Brazíliából, Argentinából, Németországból, Mexikóból emberek, South Africa, hogy kell azt mondani, Dél-Afrika, igen, és Horvátország, Szerbia, Szlovénia, nincsenek magyar erők. Bulgária, igen. Sok ilyen különböző energia. Tényleg nagyon szép. Yeah. So you are invited, whatever works for you. It's just one more different world that you can
be invited to and explore for yourself all the possibilities and magic that you would like to have in your life. Igen, és hogy meg vagytok hívva ezekre a lehetőségekre, és hogy fedezzétek fel magatoknak, hogy mi az, ami nektek most működhet, és válasszátok. Yeah. And if anybody is really up for it, it's your choice, don't worry. Just talk to Gabriela because she would be your translator. Igen, és hogyha szeretnétek ezt választani, akkor tehát, hogy le lesz fordítva, hogyha valaki szeretne magyarul, és úgyhogy akkor szóljatok nekem, vagy majd közvetítek, vagy írhattok közvetlen Ninának is. Igen, majd kiteszem, vagy valahol... Igen, legalább neked írjanak. Igen. A jelentkezési lapot. Okay, I will put somewhere the form of the application form. Okay. Okay. Okay, guys. So, this is thank you, right? Yes. And bye. Sziasztok, yes. Yes, thank you too. Köszönjük, hogy voltál. Sziasztok! Yeah, thank you. Köszönjük szépen, igen, hogy jöttetek. Okay. So thank you, Gabriela, so much for this gathering, truly. And Angie, thank you so much for popping in. You're welcome. Thank you all. Nagyon szépen köszönöm, milyen jól volt megint magyarul beszélni. Igen, és köszönném mindenkinek, hogy itt voltatok, meg hogy létrehoztuk ezt a találkozót, és a felvételt is ki fogjuk tenni szerintem Facebookra is, meg a YouTube-ra is. Majd én fel fogom tenni a Nina YouTube-jára, és elküldöm neked, Gabriela, jó? Jó, oké, szuper. És azon nézzétek, kérem szépen. Jó, oké. Elteszem a YouTube-ra, enyémre is. Jó, szuper. Okay, never mind. Yeah, say it, Gabriela, say it. Yes, we were discussing about the YouTube channels and the recordings. And okay. Yeah, don't worry. Yeah, we can stop recording at least. For some technical details that are not on the recording. Yes, that's okay. So, thank you. Köszönjük. Nina, say köszönöm szépen. Köszönöm. Szépen. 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 Yes. Yeah. Köszönöm szépen. Szépen. Igen. Köszönöm szépen. Egy kicsit a vidékinek hangzik. Кажем да звучиш kao malo sa ona rural parts. Stephen. It's amazing. Thank you. I like it. I like it all. It's okay. Okay. So köszönöm. So okay, guys. Yeah, Gabriela is info for everything, and yeah, I'll talk to you, Gabriela, about. I thought that we just stop recording now, and we can stay here and talk about the technical things, so they're not on recording. Okay. Köszönjük. Ping.